Szia! Én vagyok az. Most pedig a mesterséges intelligenciával készült avatárom beszél. Elég hasonlít rám, nem igaz? De őszintén szólva, valójában jobb nálam. Először is nem hibázik, és nem kell 10-szer újra venni egy jelenetet, ezért egy pár perces videót néhány perc alatt elkészít, nem órák alatt. Ráadásul folyékonyan beszél spanyolul. No soy real, fui creado por una inteligencia artificial. Németül, ich bin nicht real, ich wurde von einer künstlichen Intelligenz erschaffen. Vagy kínaiul, wo bushijen shüde, wo shiyo rengong juneng chuang zaude. És ha akarom, a végén akár teljesen el is tűnhet. Ennek az avatárnak az elkészítése körülbelül 30 percet vett igénybe néhány nagyon egyszerű eszköz segítségével. Te is pontosan ugyanezt meg tudod csinálni. Így néz ki a folyamat. Először szükséged van egy körülbelül 1 perces videóra, amelyben egyszerűen a telefonod kamerájába beszélsz. Teljesen mindegy, mit mondasz. Lehet hosszabb is, az csak nagyobb rugalmasságot ad. Én egy súgógépes teleprompter alkalmazást használtam, hogy felvétel közben el tudjam olvasni a szöveget, ez egyszerűen könnyebb, ha nem vagy profi színész. Második lépés, klónoznod kell a saját hangodat. Ehhez az Eleven Labs nevű alkalmazást használtam. A Pro Voice Cloning funkciót vettem igénybe, amihez legalább 10 perc beszéd szükséges a mikrofonba. De ha nincs szükséged ilyen nagy hasonlóságra, használhatod a sima hangklónt is, amelynek elég egy 30 másodperces minta. Használhatsz egyet az előre elkészített hangok közül is, több ezer ilyen van. Amint megvan a hangklónod, bármilyen szöveget beírhatsz, szinte bármilyen nyelven, és néhány másodperc múlva kész is egy hangfelvétel, ami úgy hangzik, mintha te magad mondtad volna ki ezeket a szavakat. Én az Eleven Labs 2.5 Flash modelljét ajánlom, nagyon jó a minősége és rendkívül gyors. Már csak az utolsó lépés maradt. Fel kell töltened az eredeti videót és a generált hangot egy olyan eszközbe, amely megfelelően szinkronizálja őket. Ehhez én a Sync & Show nevű eszközt használtam. Néhány perccel később már kész is a videó, tetszőleges tartalommal, tetszőleges nyelven. Mire tudod ezt használni? Hirdetések készítésére, online tréningek felvételére, sőt akár hosszabb videókra is. Virtuális influencer is lehetsz, valójában csak a képzeleted szab határt. És ha szeretnél ilyen vagy még lenyűgözőbb dolgokat megtanulni, iratkozz fel a csatornámra. Nézd meg az AI tanuló alkalmazásomat is, ahol minden nap tanulhatsz a legújabb mesterséges intelligencia megoldásokról, a linket lent találod, és ha épp nem jelenik meg, írj egy kommentet a videó alá, és elküldöm neked. Kezd egy rövid kérdőív kitöltésével, hogy a tanulást a te igényeidre tudjuk szabni. Sok sikert!